Takarodjon el a szél, örvendezzen, aki él. Farsang van! Ne sajnáljatok semmit! Ja. A farsang ideje itt van már, Gond király! Hatalmam ezennel lejár! Madárok tisztítve! Kukról adni, azokra Rongyos köpenyébe! Csont és bőr alatta! Te nem kéred, te követed a popot, te! Támassza fel! Hagyj végén! Gyászos gyülekezet! A végbúcsú órája elérkezett. Akit körülállunk itten, annak immár vége. Nem sokára lészen csendes pihenésen. Itt fekszik előttünk Iés, azaz a véndobai, aki hozzánk többé nem tud szólni. Itt és most elégettetik magába, mert a gonosz halál őt elszólította. De miért lőni hirtelen halálon? Mert tegnap este 3 hordó bort megivott. Ivás közben nem gondolt ő arra, hogy a gonosz halál nyakszírten ragadja. Az este még megszólta a tököt, mégsem érhette meg a csütörtököt. Hallgassuk búcsúját, miből látni lehet, ki az, kit közülünk a legjobban szeret. Először búcsúzik nevelőanyjától, Ibolykától, jött csinált a szalmából. Aztán keresztanyjától, annak az urától, az ő összes jó perekutyjától. 12 feleség, 52 nagygyermek. Jól elhintett a magját! 365 unoka, vigyáznak most arra, hogy az álmát ezen túl senki meg ne zavarja. Pihenje ki magát a jövő farsangra. Búcsúzik falunktól, kicsi és nagyjától, az itt jelenlévő víg farsangozóktól. Na béke poraira, nem mondom, hogy föld a fogaira, kezdődjék át a nagybőny. Azért néha gondolj ránk, ha mások nem úgy farsangtál. Jövőre is visszavárunk, szellemedből újban csinálunk. Aztán megint együtt megyünk, maskarába, mint ékelyek.